Itt a Greenfo podcastja. A hazai net zöld iránytűje 20 év után hangban is jelentkezik. Mai beszélgetésünk egyik főszereplője a szerpentinit, mely kémiailag magnézium-szilikát. Kevésbé ismert nevei a kőlen, hegyilen, bányalen, foszkő. Egy szálas szerkezetű rétegszilikát, melynek ipari felhasználása az 1970-es évekig jelentős volt, ennek okára utal az eredeti görög neve, mely magyarul elpusztíthatatlan, oldhatatlan. A legtöbb iparilag fejlett államban felhasználását az 1970-es évektől betiltották, és a felderített felhasználási területektől eltávolítva veszélyes anyagként ártalmatlanítják. Magyarországon 2005 óta tilos felhasználni az építőiparban. Hát az eddigiek még valószínűleg sokaknak nem segítettek, de ha azt mondom, hogy hullámpala vagy szennyvízcsatorna, akkor sokaknál beugrik a görög azbestoszból eredő azbest szavunk, ami valóban szinte elpusztíthatatlan, és mint korábban kiderült, nagyon egészségkárosító is lehet. A csövek és a tetőfedők mellett hőálló anyagokat, autófékbetéteket és villamos szigeteléseket is készítettek belőle. Én Sarkadi Péter vagyok, és ma az azbest építőipari kiváltásáról is beszélgetek az ezzel is foglalkozó CRLT Solution ügyvezetőjével, Tóth Bálinttal. Na hát akkor nézzük ezt a bizonyos azbestet, amivel hát tudja, hogy mindenki szinte nap mint nap találkozik, mert hogy ha például kisebb településeken jár, vagy elsősorban kisebb településeken jár, akkor szó szerint szembe jön. Mert hogy a tetők nagy része azbest, vagy azbestpala. Így van, az építőiparban ennek az alkalmazása kétféleképpen fordult elő. Egyrészt szórt azbestként, illetőleg kötött azbestként. A szórt azbestek jellemzően a régi panelépületek szigeteléseiben találhatóak meg. Ezek ugye mivel szórt, ahogy a nevében is benne van, sokkal veszélyesebb, mint egy kötött alkalmazású. Kötött alkalmazású az, amikor valamiféle cementbázisban található, ilyen a pala, a szálcement pala, síkpala és hullámpala, valamint az ezzel kapcsolatos homlokzatburkolatok, illetőleg a csatornaelvezető csövek, amiket Eternit csőnek is hívunk. Ezekben kimosódás előfordulhat, de mivel kötött állapotukban van, ezért alapvetően nem annyira veszélyesek, mint hogyha közvetlenül egy szórt azbesttel találkoznánk. Valóban igaz, nagyon sok tetőn ez még fent van. Magyarországi lakásállomány kb. 4,3 millió, tehát annyi lakásról beszélünk. Ebben bent vannak 800-900 ezer darab panel vagy tömbház, vagy lakás, de ez azt jelenti, hogy 3 millió fölötti a családi ház állomány Magyarországon. Bár az elmúlt 10 évben számos felújítás történt, tehát az elmúlt évtizedre jellemző, hogy a fiatalodtak a tetők, most mégis arról beszéltünk, hogy nagyon sok a 70-es éveket megelőzően készült tető, ezek egy része még a régi kerámia cserépfedés, illetőleg a már említett azbest tartalmú palafedés. Ez viszont nem csak vidékre jellemző. Látjuk a mostani feladatainkat és munkáinkat, rengeteg budapesti középületen van, tehát a fő piaci területünk az itt Budapest és környékén van, nagyon meglepő. Nyilvánvalóan vidéki családi házakon is nagyban előfordul, de arányaiban nem mondanám, hogy annyira vidéki lenne ennek az alkalmazása. Budapesten is nagyon-nagyon sok van, és ez valóban egy veszélyes anyaggá minősített építőanyag, aminek az alkalmazását 2005-ben tiltottak be Magyarországon. Egyébként az akkori gyártó, az akkori magyarországi Eternit gyár korábban átállt már környezettudatos megoldásra, hisz ezek a palák ugyanúgy készülnek, de már természetesen nem azbest tartalommal. Hát meg ugye már 70-es évek végén kiderült Nyugat-Európában. 1955-ben. 55 óta már tudjuk, hogy már ugye a beszállító, úgy képzeld el, hogy 1955-ben derült ki, és alapvetően, ahogy mondottam, volt egy gyártási eljárás, ezt eladták különböző országokba, és volt egy belga ág, ez a belga, illetve a német Eternit, és ők a francia, meg az angol gyárak, és nekik volt részesedésük az olasz gyárban, olaszországi palagyárban. 5% részesedésük volt. És ez volt a hírhet, mi ugye nagyon sokat olvastunk róla, 2010 környékén volt a híres torinói per, ahol ugye a halálos áldozatoknak, az Eternit gyárban elhunyt dolgozóknak 1200 embernek alá kötötték össze a gyártásban az azbest jelenléttel, vagy az azbest gyártással. Hiába volt 5% tulajdon része csak a belgáknak, a belga úriember 92 évesen 10 év börtönt kapott,
az miatt, mert tudta 1956 után, hogy milyen anyaggal dolgozik, csak akkor ez nem látott nagyon napvilágot. Ez a per ott előtt, óriási volt a kártérítés, amit ki kellett fizetni, most van egy francia per, és van egy belga per, ott 900-an, pont ebben a gyárban 900-an haltak meg, és Magyarországon ugye 2 Eternit gyár van, volt a Nyergesújfalui, ami ma is működik, teljesen újra van építve, homlokzati burkolatot gyárt, tehát építőanyaga megvan, és van egy Zagyvaszántón, az pedig csöveket gyártott, hogy itt a zagyvaszántói perről lehet hallani. Igen, csak az utóbbi időben. Ez az, ami hát úgy nagyobb sajtóvízhangot kapott. Igen, kapott sajtóvízhangot. Valóban az azbeszttel kapcsolatos kártalanítás. De valóban, ha visszakanyarodunk az eredeti témára, a tetőkön ez mindig jelen van. Nehéz ennek megmondani a mennyiségét, ugyanis akkoriban nem készült annyira pontos kimutatás ezekről a fedésekről. Egy időben néhány település felmérte, hogy az adott lakókörnyezetben mennyi az azbesztetőknek a száma. Mi valahogyan ezt olyan 120-140 millió négyzetméterre még mindig tesszük, amit most nagyjából úgy számolunk, hogy van 3.200.000-3.300.000 családi házunk, átlagosan 100-150 négyzetméteres tetőben, hiszen ebben vannak többszintesek is, ahol ugye több lakóegység van. Így felszorozva 300-350 millió négyzetméterre jutunk, tehát azt lehet mondani, hogy kb. 1/3 az még előfordulhat, sőt nagy valószínűséggel még mindig azbeszttel ellátott. Oké, de hát mondjuk ez évtizedeken át nagyon bevett technológia volt, mert nyilván viszonylag olcsó volt, nagyjából egyszerű volt a technológia, akkor még nem tudták, hogy ennek milyen egészségügyi kockázata lehet, erre majd mindjárt azért térjünk ki, és hát akkor kész. Boldog-boldogtalan, ezt használtam, mert ez volt a legegyszerűbb. Erre aztán most azt mondják, mondjuk az elmúlt 20 évben, hogy hát ezt csak speciálisan lehet lebontani, veszélyes hulladékká van minősítve, nagyon vigyázni kell rá. Azt mondja a lakó, aki benne lakik mondjuk egy ilyen Kádár kockába, hogy tehát könyörgöm, évtizedek óta itt van a fejünk fölött. Azt eddig se lett semmi bajunk, hát akkor most miért féljünk ettől? Igen, ahogy mondottam, hogy ez kötötten van a termékben. A régi Eternit paláknak a jellemzője pont, ahogy említetted, az alacsony ár miatt, ezek bevonat nélküliek voltak jellemzően, így a kimosódás sokkal jelentősebb, mint amíg egy bevonatos termék esetében. Ugye még az Eternit palákat összekötik a viharkárral is, hiszen ha jön egy nagyobb jégeső, akkor ugye lyukak képződnek a tetőn. Mi erre azt szoktuk mondani, ez valóban így van, de azért nem csak az elmúlt 5 évben volt jégeső, hanem az elmúlt 50 évben, amióta ezek fönt vannak a tetőn, volt mi olyan jégeső, tehát a palának, tehát a szeltszement termékeknek a viharállósága ezáltal nem kérdés, hiszen tényleg évtizedek óta fent van a tetőn. Viszont vékonyodott, tehát folyamatos kimosás van. Most megnézzünk egy palát, ami annól volt 4,2-4,4 mm, ez már valóban 4 mm alatt van, és természetesen ennek a törése sokkal inkább elő tud fordulni egy intenzívebb jégeső esetén. Így a kimosódás okán ez be tud jutni a talajvízbe is, de azt nem lehet mondani, hogy nap mint nap találkoztunk vele, mert a kimosódás most az 50 év alatt néhány 10 mm az annyira kicsi, hogy nem jellemző, hogy ez jelentős egészségkárosodást jelentene. Az már viszont igen, amikor ezt elkezdjük leszedni, hiszen akkor törjük, óhatatlanul felmenjünk a tetőre, mármint hogy a szakember elkezdi levenni, ahogy eltörik a pala, így a törött vonalakon fel tud jönni az azbeszt. Ezért valóban ez egy veszélyes anyag. Ennek az ártalmatlanítása is speciális kezelést kíván, tehát megfelelő munkaruházattal kell lenni. Sokszor halljuk sajnos kivitelezektől, és látjuk is a tetőkön, hogy főleg nyári napon rövid nadrágban fent azbeszt tetőt bontunk, és ez egy sikersztori és bátorságpróba is. Azért egészségre célszerű gondolni, hiszen az azbeszt ez nem néhány napon belül jelentkezik, itt évtizedek alatt tud lerakódni, és ugye tud időben megbetegedést okozni. Jellemző olyan munkaruházat kell hozzá, az elszívásról, pormentesítésről gondoskodni kell, ez vagy egy lelocsolással, enyhe permetezéssel, de sokan ugye egy elszívással oldják ezt meg, és amikor elhelyezik egy konténerben, akkor olyan cég szállítatja el, akinek erre van szállítási engedélye. Tehát veszélyes hulladék szállításra engedélye, és olyan hulladéklerakóba kell elvinni, ahol ezek tudják fogadni. Tehát nem a normál kommunális hulladék mellé kell ezt elhelyezni, van Magyarországon minden megyében jellemzően 2-3 lerakó, oda kell ezeket elhelyezni. Jelentős a költség, ezzel nagyon sokan elfedik ezt a problémát. És azt mondják, hogy végül is engem annyira az azbeszt nem zavar, a padlásra nem nagyon megyek,
Hát végül is erre ráfedek. Különböző, mi csak általában tapétázásnak hívjuk ezeket a felújításokat, amikor különböző tekercses... gyakorlatilag bituminozom. Igen, nem akarom... Szerencsés esetben mondjuk a mohák megtelepednek rajta. Lemossák, jellemzően letisztítják és ráragasztanak egy jellemzően tekercses, tehát bitumen lemezt, és ezzel elfedtük a problémát. Valaki pedig erre rálécez, és erre mondjuk egy fedést készít, mondjuk egy lemezfedést, és azt mondja, hogy eloldáztam a problémát, és azt a több százezer forintos költséget, ami ezzel jár, én avval köszönöm szépen, és mosom kezeimet, és ezt nem akarom, vagy nem akarom nagyon szembesülni, hiszen tényleg egy átlagos családháznak több százezer forintos költséget jelent, de ezt meg kell oldani ezt a problémát, ez nem eloldázni kell, hanem ezt le kell venni, ártalmatlanítani kell, és utána egy rendes fedést felhelyezni, hiszen egy átfedéskor azért felmerülnek más kérdések is, tehát nem csak az azbest a kérdés, hanem van egy tetőszerkezetem, amire még nagyobb súlyt ráhelyezek. Visszatérve az azbestes palának, a 70-es években lévő alkalmazása az egyszerűségén túl az alacsony súlya miatt is nagyon preferált volt. Gyakorlatilag ezek azok a szürke trapéz, vagy négyszögletű rombusz lapok, amiket csak úgy oda kellett igen, 3 szeggel ezt rögzítették, feltették, köműves is fel tudta helyezni, akkor sokkal nagyobb vagy meredekebb hajlásszöggel épültek a házak, tehát a víz visszafolyásnak kisebb volt a kockázata. Ma ugye szeretjük a hajlásszöget csökkenteni, itt már más előírások vonatkoznak a tetőépítésre, tehát onnan az egyszerű volt felhelyezni, alacsony volt a súly, tehát a tető szerkezetet sem kellett nagyon megerősíteni, hiszen most összehasonlításként egy 130 négyzetméteres családi háznak durván 170-180 négyzetméteres tetejője van, de ha felkerítek 200 négyzetméterre, egy cserépfedésnél az nagyjából 10 tonnát jelent, hiszen 45-50 kilót jelent, míg egy palának a négyzetméter súlya 12-14 kg, tehát azért töredék. Így nem kell azt a tetőszerkezetet sem annyira megerősíteni. Most viszont ez egy statikai kérdéssé válik, abban a pillanatban, amikor ez a tetőhöz hozzányúlok. Meg hát ugye kifele akkor így megkelek módon valamit szigetelek, de befele attól még tetőtérben ott vannak ezek igen. Pici szemcsék, mert ugye erről nem beszéltünk még, hogy biológiai vagy egészségügyi szempontból miért veszélyes maga az belélegzése veszélyes. A belélegzése veszélyes, hiszen ez a tüdőbe lerakódik, ez az azbest apró kis szemcse, és ez tud daganatos megbetegedést okozni. Tehát a érintéssel nem történik semmi. Tehát ugye ezek ilyen nagyon vékony, milliméteres kis pici, olyanok, mint az üvegtüskék, vagy egy jégkristályok, és az egyszerűen a tüdőbe puff. Igen, pontosan. Rakódik és hosszú évek alatt. Én azt mondom, hogy egy átlagos családi háznál, ha időnként felmegyek a padlásra, a padlástérbe, ott találkozom a palának a hátoldalával, vagy az udvaron kint, olvasok jó időben, és fúj a szél, ezzel kapcsolatos azbest mennyiség nem olyan vészes. Az nem vészes. Amikor dolgozom vele közelről, az már igen. Tehát természetesen az abszolút veszélyes, tehát egy tetőfedő vállalkozásnak erre fel kell készülnie, és nem abba kell belegondolni, hogy igen, most egy adott évben lecseréltem mondjuk 10 darab palás tetőt, nem történt semmi. Abban az évben nem is fog történni semmi. Hogy 2, 5, 10 vagy 20 év múlva történik, az már egy következő kérdés. És ugye én olyan híradásokra emlékszem, azt talán valamelyik budapesti nagytétényi lakótelepen volt ilyen nagy balhé ebből, de hát szerintem máshol is, hogy hát ott ugye a hőszigetelés miatt alkalmazták nem a fix készterméket, hanem ezt szórták nagy nyomásra, és akkor utána, amikor ezt lebontják, mert ugye ez is szétmálik az egy idő után, akkor ott van probléma a nagy zárt beltérbe ezzel a porszerűséggel. Igen, a szórt megjelenés az sokkal veszélyesebb természetesen, hiszen ahogy a nevében is bent van, ez nem egy kötött formában van. Azért használták kötött formában, mert a cementtel vegyítve egy kiváló szilárdságú építőanyagot és jól formálható építőanyagot kapunk. A formálhatóság ez főleg ugye az azbest, tehát a vízhez vezető csöveknél van, hiszen nagyon sok régi ivóvíz hálózatnak a csövei is ebből készültek. Tehát, hogy ezt nem csak lélegezzük, hanem akkor akár ihatjuk is, de nagyon kis mennyiségben természetesen, hiszen ez kötött formában fordul elő. Viszont ezek a tulajdonsági okán használták régen, a szórt azbest viszont abszolút nyilvánvalóan az egy teljesen más speciális megközelítést igényel, amikor
egy felújításról beszélünk, ezen ott abszolút az elszívást, ezt meg kell oldani. Jó, tehát ez teljesen egyértelmű, hogy ugye 2005 óta már tilos használni, és a meglevő állomány meg szép lassan le kell cserélni, hát ez nyilván ugye mindenki pénztárcájának a függvénye, de hát egyre inkább az is rákényszeríti az egészségügyi aggályok mellett az embereket a váltásra, hogy az energiaárak miatt ugye szigetelni kellene a tetőket, most már ugye, ha lehetséges, akkor a napelemet is föl kell rárakni, és akkor ez megint csak statikai kérdés is. Akkor mondjuk az a kérdés is felmerül, hogyha tudjuk, hogy azbesztes a tetőnk, akkor mennyi plusz pénzbe kerül ennek a szakszerű megsemmisítése, vagy lerakóba elhelyezése? Igen, a lerakóba való elhelyezést hát nincs más, nem? Tehát mi vezettük be először kb. 10-12 évvel ezelőtt azt a szolgáltatást, hogy mi... Ez a CRLT solution. Igen, illetőleg mi már régóta vagyunk fiatalok, és azt megelőzően egy építőanyag tetőfedéssel foglalkozó gyártó cégnél vezettük be ezt a szolgáltatást. Magyarországon egy olyan hulladék lerakóval, aki begyűjti tulajdonképpen az azbesztes palát, big bag zsákokat helyezünk ki az ügyfél kérésére, ők abba begyűjtik, már hogy a tetőfedő, és akkor utána megtörténik ennek az elszállítása és annak a hivatalos ártalmatlanítása. Nagyságrendileg úgy kell számolni, hogy elszállítással együtt olyan 120 és 150 forint között van a kilójának az ártalmatlanításnak, amit felvetítek ebben 12-14 kilós súlyjal, akkor kijön egy olyan szám, és az vagy a 200 négyzetméterről beszélünk egy átlagos strádiáznál, ami meg tudja viselni már a pénztárcát, de ez egy szükséges, tehát ezt nem lehet... Tehát ez ilyen milliós tétel? Egy milliós tétel körül lehet. Nem most, vagyok hogy felszólom 1500-szor, általán milliós tétel nincs is, de mondjuk egy 5-700 000 forint egy átlagos strádiáznál biztosan erre öltöző. Ezt egyébként ellenőrzik? Nem is tudom, hogy melyik hatóság. Hát vannak városi legendák, amely szerint felújításkor természetesen azt nézik, hogy ennek az elhelyezéssel megtörtént-e, hiszen az elhelyezéskor, amikor bekerül a lerakóba, és hogy még egyszer mondom, ez nem minden kommunális hulladék lerakóba lehet elhelyezni, van akinek erre van engedélye, speciálisan el kell különíteni, hiszen ez veszélyes hulladék. Így van, pontosan. Erről egy úgynevezett S-jegyet állítanak ki, ami azt jelenti, hogy ő elhelyezte annak megfelelően, és visszaigazolja az ügyfélnek, hogy én az adott építkezésről x kilogramm mennyiségűt elhelyeztem, és kiállítja, hogy ennek az ártalmatlanítása megtörtént. Van erre vonatkozóan hatóság, aki tudja azt ellenőrizni, hogy igen, ott volt egy tetőfelújítás, emlékeik szerint ez egy palatető volt, mi történt vele, tehát néhány esetről hallottunk, amikor ezeknek az ellenőrzése történt, ez nagyon csekély egyébként, de ez ne bátorítson senkit sem arra, hogy ezt különböző hétvégi telken, régi emésztőgödörben, vagy bárhol máshol illegálisan, vagy nehogy Isten erdőszélen ezt elhelyezze, ennek meg kell oldani a szakszerű helyezését, és ami nagyon fontos, és aláhúzandó, hogy ez ne is takarítja ezt a problémát, tehát ne fedjünk rá, hanem ezt el kell onnan távolítani, és egy új tetőt kell építeni. Oké, tehát akkor szabályszerűen én elviszem egy hivatalos lerakóba, ahol mi lesz a sorsa? Kész, deponálják, azt csók, ennyi. Igen, pontosan. Ki tudja, hány ezer évig ott lesz. Igen, tehát, pontosan. hogy nincs rá technológia, vagy igény, hogy ezt esetleg nem tudom, hogy feldarálják és újra hasznosítsák? Erről nincsenek ismerteim, egyelőre szerintem igény nincs rá. Lehet, hogy ezt feldolgozzák, és valami úton módon használják erre, nem született még, azt mondom, hogy igény, és azáltal a deponálásának a jellemző megoldás. Mert hogy ugye egyéb más építési, bontási hulladéknak egy részét legalábbis, azt abból újra nem tudom én, beton alapanyag lesz, ahogy változik a utalapba berakják. Igen, ahogy változik a világ, természetesen ez az új építőanyagokra is abszolút igaz, hiszen vizsgáljuk az adott terméknek az ökológiai lábnyomát. Ez a régmúltban, vagy a 70-es években ez nem szerepelt abszolút szempontként, most már viszont megjelenik természetesen. Szóval eljutunk oda, hogy felújítunk egy ilyen tetőt. A tetőfelújításnak több oka is lehet. Lehet egy esztetikai felújítás is, én azt mondom, hogy hát egyébként az épületen más felújítást is végzek, homlokzatot felújítok, hát akkor a tetőhöz is hozzányúlok, hiszen mégiscsak azzal kellene kezdeni. Avagy a régi fedés még egy ingatlan tulajdonváltás esetén az új tulajdonos azt mondja, hogy fel szeretné újítani magát, egy új külsőt adni az épületnek, ez az esztétikai. Nyugat-Európában egyébként ez a vezető felújítási ok, Magyarországon pedig a szükségesség diktálta felújításról van szó, amikor már valóban az a pala beengedi a vizet, az a cserép már kellően görbe, és sok lecsúszott már a tetőről, úgymond lyukas a tetőt, tehát ezt fel kell újítani. Ez viszi nálunk a prímet. A szükség az nagy úr, hiszen amikor
esztetikai felújításra beszélünk, akkor általában megvan hozzá az a tőkénk is, amivel ezt megvalósítjuk. Ha bejön egy ilyen tétel, mármint hogy egy veszélyes hulladék elhelyezés, akkor adóból már szeretnek sporolni, de azért nagyon fontos, hogy egy tetőt, ha felújítunk, ez nem egy mindennapi fogyasztási cikk, amit majd egy év vagy két év múlva megint hozzányúlok, nem egy ruha, amit leváltunk, hanem valóban ez egy évtizedekre döntünk egy megoldás mellett. Magyarországon, és egyébként ez lenne az ideális, hogy ezt elérnénk, mint Nyugat-Európában 30-40 évente cseréljük. Nem azért, mert hogy garanciás időtartamai a tetőnek eddig állnak rendelkezésre jellemzően, hanem azért, mert valóban ott már van egy szükségesség esztetikailag is, vagy éppen egy házátalakítás okán, de ezt ki kellene neki jól bírnia. De amikor hozzányúlok egy ilyen azbesztes tetőhöz, akkor azzal kell kezdenem, hogy mit csinálják a tető szerkezettel. Hiszen ez mégiscsak egy 12-14 kilós fedőanyag volt, és még mindig az, már hogy az új környezetbarát palaisak ezen a súlynál található. Sokan csak legyintenek, hogy majd jön egy tetőfedő, és akkor ott kicsit megigazítja a szarufát, azt rárakunk egy cserepet, ami 40-50 kg per négyzetméter, az egy jelentős súlyteher. Tehát itt a statikai kérdéseket igenis vizsgálni kell, hogy az a tető szerkezet az alkalmas rá, megerősítésre szorul, néhány részen cserére szorul, tehát itt azért sok-sok kérdés felmerül. Tehát ott kell kezdenem, hogy magát a szerkezetet rendbe kell, hogy rakjam. Egyébként a mai kádárkocka, vagy egyéb más családi állományt elnézve kibírná ezt a fajta többszörös súlyt az épületállomány? Jellemzően azt csinálják, hogy ikresítik ezeket a szarufákat, tehát mellé tesznek, hiszen a szarufa az egy vékonyabb szarufa, ikresítik, besűrítik, és akkor azzal már elbírja. Ez egy a komplex statikai kérdés, hiszen a tető méretezésénél nem csak a tető súlyából indulunk ki, hanem elébb más terhekből. Itt főleg egy szélteherből, egy hóteherből, amire nagyjából olyan 140-150 kilóra méretezünk egy tetőt, egyébként azt kell kibírnia, hiszen másképp viselkedik egy nagy táblás fémlemez, hiába alacsonyabb a súlya, egyszerűen az a szélnyomást azt nem tudja ugye elnyelni az elemek között, amit a kiselemes fedések, itt a cserép vagy akár a palafedésnél is még el tud nyelni. Tehát mindegyik anyagnak van előnye, ebből szempontból van hátránya, ezt kell alapvetően mérlegelni. Tehát amikor egy tetőfedő anyagot választok, akkor ugye van egy műszaki kérdés, ez a bizonyos tetőszerkezeti kérdés. Van egy súlykérdés, ami összefügg rögtön a tetőszerkezettel, hogy mi az a súly, amit én rá tudok helyezni. Áldozok-e arra, hogy mondjuk egy teljes komplett tetőszerkezetet építek, és arra már szabadon választom magát a fedési típust is. Természetesen van egy esztétikai kérdés is. Milyen színű, milyen formájút szeretnék, milyen anyagból szeretném. Van egy tartósági kérdés. A tartósági kérdés, milyen garanciát ad rá a gyártó, valóban az adott építési környezetben ez megfelelő-e, tehát jól és könnyen lehet alkalmazni, és természetesen a végén talán még két dolog, ami ide tartozik, mint szempont, az egyik a hatékonyság. Egyre kevesebb a kivitelező, az nem árulok el titkot, szakkivitelező. Itt fontos a hatékonyság, hogy mit tudunk megoldani mondjuk műhely körülmények között. Mondjuk egy cserépfedésnek egyértelműen ez a hátránya, hogy kiérkezik a cserép, és akkor az idő engedi, és a tetőfél úgy gondolja, hogy fedésre alkalmas az idő, akkor neki itt kint kell dolgoznia. Mondjuk fém megoldás esetén pedig egy bádogos a műhelyében mindent előre tud hajtani, és nem mondom, hogy pikpak helyszínen feldobálja, de hogy legalábbis hatékonyabbá tudja tenni, és az idő pénz, és valóban pénz, hiszen nem mindegy, hogy a tetőfőnek hány napot kell erre fordítania. És végül nem utolsó sorban szerencsére a környezetvédelmi szempontok is megjelennek az anyagválasztásnál. 10-12 évvel ezelőtt készített különmutatásnál abszolút az utolsó rangsoron szerepelt, egy 10 szempontrendszernél, és volt, aki meg sem említette ezt a kérdést, nem is adott rá választ. Most azért gondolom, hogy akkor is az ár volt a top. Top, abszolút az ár. Igen, az ár. Jó, hát ár. De a környezet tudatosság egyre jobban előtérbe kerül, ahogy az élet más területén is egyre jobban előtérbe kerül. Itt a gyártókat kötelezték is egyfajta ökológiai lábnyom bevezetésére. Ez a fogalom magában tartalmaz azt, hogy maga az anyag előállításhoz, tehát a termékállításhoz mennyi energiát használnak fel, tehát mennyi az energiatartalom. Azt azért ne legyenek illúziónk, minden építőanyag energiaintenzív. Tehát egy cserepet égetni kell, egy fémgyártás szintén nagyon sok energiát vesz fel, de hogy mégis azért ebben vannak jelentős különbségek. Szállítani is kell, itt sem mindegy, hogy egy autón felfér 2000 négyzetméter, vagy csak 300 négyzetméternyi fedőanyag, hiszen ennek is jelentős most az energiaigénye. Milyen anyagot tartalmaz, hiszen maga az anyag összetételnek is környezetbarátnak kell lennie, tehát nem tartalmazhat már veszélyes anyagot, mint az azbeszt.
És ami nagyon fontos, hogy újrahasznosítható legyen, hiszen ez előírás most már az anyagokkal szemben. Például egy acélnál vagy egy alumíniumnál az abszolút megoldott, hiszen ezt újraolvasztással ezt fel lehet használni. Nem ilyen egyszerű egyébként, nyilvánvalóan sokan erre fel tudnak sziszteni, de jó, de megvan hozzá a technológia, és gazdaságos is. Így van, és gazdaságos is, így van, abszolút. Ugye az alumíniumnál azt hiszem talán az eredeti előállításához szükséges energia 5%-a kell csak az újrahasználathoz. Pontosan, ez nem mindegy. Ez nagyon nem mindegy. Tehát az ökológiai lábnyom az egy manapság divatos kifejezés. Sok gyártóval szeret kvázi mondanám vissza is élni, hiszen mindenki akarja mutatni a környezet tudatos szerepét. Azért igen, hogy átgondoljuk, hogy mennyi energia kell a gyártáshoz, annak a szállításához, majd később az élettartama végén ez a termék ténylegesen hasznosítható-e bármilyen formában, akkor ez már egy következő szempont, és ennek van egy mutatója. Ahogy mondotta, ezt mindenki szereti pozitív értelemben kommunikálni, de valóban azért az anyagok között van a különbség, most senkit nem akarok ebben rossz színben feltüntetni, de jelentős különbségek tudnak kialakulni egyik és másik anyag között. Jó, tehát végül is, hogyha valaki az azbeszt tető lecserélése mellett dönt, akkor bőven van alternatívája. A pénztárca és több más szempont. Pontosan. Statika, esztetika kérdés, műszaki kérdések, esztetikai kérdések és pénztárca. És akkor mondjuk a legolcsóbb megoldás az, hogy egy hasonló kinézetű ilyen forgalmaztok ti valami Eternit nevű szálcementtetőfedőt. Igen, az Eternit, ezt a fogalmat csak csalóka a dolog, igen. Mert az Eternitet szokták nagyon sokan egyenlőségjel azbest. Igen. Ami abból származik, hogy 1880-as évek végén egy osztrák úriember, Ludwig Haczek találta ki ezt az eljárást, amivel tulajdonképpen egy henger segítségével az azbestet és a cementet vastagította, és ez a vastagítás végén elértek egy pár milliméteres vastagságot, azt összepréselte, és ebből lett maga a pala. Ezt hívta Eternitnek, mert hogy ugye Eternity az örökké valóságból származik, amit sajnos ugye az azbestnek, ahogy a felvezetőben említettem, az elpusztíthatatlansága örökké valóságával asszociál, de valójában a kettő, tehát nem az azbesttel hozzuk össze, hanem a cement és az azbestnek az ötvözetét hívjuk mi Eternitnek, és Ludwig Haczek nevezte el. Ausztriában létesített gyárat, az a gyár nyilvánvalóan többször újjáépítés után még mindig működik, és értékesítette ezt a gyártási eljárást. Nagyjából 3 ág alakult ki, volt egy svájci-osztrák vonal, egy nyugat-európai vonal és egy közép-kelet-európai vonal, amivel ezek a gyártási eljárások működtek. Nyilvánvalóan, aki ezt a gyártási eljárást megvette, ő már átalakította a nevét, hiszen más márkanéven jelenik meg most már a pala, és természetesen kijött belőle az azbest is, és más cellulóza alappal és természetes rostokkal pótolták az azbestet, ugyanúgy megadva a terméknek az összes előnyét, hiszen előnye a könnyű, alacsony súly, a nagy bioállóság, hiszen egy nagyon rugalmas anyagról van szó, nem merev, hiába csak 14 kg, egy tetőfedő könnyen tud rajta járni, és van, hogy 80-90 kg tetőfedőt elbírok, értelemszerűen mondjuk egy hóteherrel sem gyűlik meg a baja, illetőleg a pontszerű terhelése, bizonyos törőszilárdság az nagyon merev, mert egy rugalmas egyébként ebből a szempontból a pala. Tehát az összes előnyét ezt meghagyta. Homlokzati alkalmazása is egyre jobban előfordul, ott pedig egy óriási előny az a könnyű alakíthatósága, tehát könnyen vágható és formálható. De ez azt gondolom, ez egy külön fejezetet igényel, hiszen ez a divat lett, ahogy a tető lefolyik a homlokzatra, az átforduló homlokzatok kategóriája. Itt azért nem árt, hogyha egy anyaggal valósítjuk meg az épületet, hiszen a épületen lévő öregedési folyamat is azonos a tetőn és a homlokzaton. Egyébként van 3 alkalmazási területe. Az egyik alkalmazási terület középületeken jellemzően előforduló nagy táblás burkolatok. Ezeket már átszerveztetett homlokzat burkolatnak hívjuk. Az átszerveztetett homlokzat burkolat az azt jelenti, hogy a falazaton kívül lévő hőszigetelés és a burkolat között van egy légrés, egy 3-4 cm-es légrés, amely segíti egyrészt az épületnek a hőmérséklet szabályozását, valamint kifelé jövet a párát elvezeti. Élettartamában sokkal hosszabb, mint a vakont homlokzatok. A felületében is sokkal tartósabb, tehát az időjárás okozta koszolódást jobban tűri. Szerelt homlokzatként többféle megoldás van, szinte van kerámia, van szálcement, van alumínium, tehát lemezből is ez készül. De szálcementnek ez egy nagyon erős piaca, nagyon sok helyen elterjedt, szerencsére most már Magyarországon is. Középületekre nagyobb táblák illenek családi háznál,
az úgynevezett sávos homlokzat burkolatok, amiféle ilyen skandináv megjelenést, az az átlapolt, illetve lambéria fedéshez hasonló kivitelek érhetők el a választékunkban. Abszolút egy barátságos meleg megjelenést ad, és egy szinte örök megjelenést, hiszen évtizedeken át a színe ugyanaz marad ennek a terméknek. Ez úgymond a második alkalmazás, tehát van a nagy táblás, van az sávos, ami főleg családi házakon jellemző, és az egyre jobban előfordul, hogy a tetőn megjelenő fedéskép, palának az anyaga lemegy a homlokzatra is, tehát egy fedésképet látunk. Ez valamikor még szemidegennek tűnt Magyarországon, viszont egyre több helyen ez megjelenik, és szépen lejön a homlokzatra. Nem olyan régen pont ennek egy hullámpalás változata a Visegrádi Évháza versenyen díjat kapott. Tehát egy abszolút új megjelenésben mutatja meg a szálcementet. Ahogy mondottam, az alacsony súlya, könnyű beépíthetőség és alakíthatóságokon ez egyre jobban teret nyer ismét. És akkor ez a légrés, amit mondtál, hogy van egy 3-4 centis légrés, ez akkor nyilvánvaló, hogy le van úgy hermetikusan zárva, hogy a kis kedvenc rovarocskáknak ne legyen élettér. Hát hermetikusan nem is, mert ugye pont az, hogy átszellőztetett, tehát hogy mögötte cirkuláljon a levegő, de van egy rovarrács, így van, amivel nem tudnak beköltözni, de senki nem tud bemenni, és szépen mögötte tud cirkulálni a levegő, és ezáltal kellő hőmérsékletet biztosít az épületben is, tehát energetikai hatékony, valamint az épületben lévő párát, ahogy kijut a falazaton és a szálas hőszigetelésen túl, az szépen ott el tudja vezetni. Tehát erre kifejezetten alkalmas. És ezekre a szálcement termékekre mennyi a garancia? Mert hogy ugye a tető elemeknél van, aki 50 évet is ad. Igen. Ez egy versenykérdés, hogy ez most 30 év, vagy 40 év, vagy 50 év, azért jellemzően, és visszatérek az évtizedes fiatalságomra, azért azt látni kell, ha egy anyaggal baj van, bármely anyaggal, az nem a 40. évben fordul elő, hanem az első 3-5 évben jön ki, mondjuk egy cserépnél egy fagyás, tehát ugye a szétfagy a cserép, az nem a 40. évben fagy vele, tehát nem jellemző a 42. évben egy számlával valaki berohan az építőanyag kereskedéshez, de ez egy jó üzenet, hogy jaj, de jó, már 5 év, meg életre szóló garanciát adunk. A tetőnél ezek nagyon szép és hangzatos kifejezések, vannak már rendszergaranciák is, azért mindig a tetőnél a leggyengébb láncszemhez kell húzni. Ez meg ugye még a tető szerkezetnél van egy tetőfólia, a fólia nem, ami a pára elvezetést segíti, nem 50 évre alkalmasak ezek a fóliák, ezután a tetőszerkezet könnyen tud nedvesedni, hiszen a pára nincs elvezetve, amellyel a szerkezet is gyengül, tehát azért ezek hangzatos szavak, de természetesen a szálcement gyártó cégek is felzárkóztak, ez a több évtizedes garanciás időtartamhoz 30-40 év garanciával érhetők el, illetőleg gyártófüggő, illetőleg megjelenik most már a felületi garancia is, amivel ugye a állandóságot és a tartóságot kívánjuk mutatni. Tehát alkalmazásuk, én azt szoktam mondani, hogy régi technológiával szintén, vagy láthatóan 40-50 évet kibírtak ezek a tetők, az új technológiával még többet fognak kibírni, valójában pedig az átlagos 40 évnél azért már a csere megérett, és ez csak egy esztétikai döntés általában. Funkciójában ezek a termékek tovább bírják, mint ahogy most is a 30-as, 50-es, 70-es évekből még mindig van bőven tető, és ezek bírják műszakilag, de esztétikailag azért már fel kell őket újítani. Ez itt a Hazainet zöld iránytűje, a Greenfo podcastja. A CRLT Solution az mekkora cég? Ennyien vagytok? Körülbelül 10 vagyunk a cégben, a külsősökkel, bedolgozókkal együtt, akik ugye a műszaki tanácsadást és számolást végzik el nekünk. Mi alapvetően a több évtizedes építőipari tapasztalatunkat használjuk fel. Alapvetően tetővel és homlokzatburkolatokkal foglalkozunk, homlokzatokon belül is a már említett átszerveztetett homlokzatokkal. Olyan gyártóknak látjuk el a képviseletét, akiknek Magyarországon nincsen szakképviselete. A nemzetközi cégeknél 2000 és 2010 között minden nemzetközi cég minden országban létrehozott egy kereskedelmi képviseletet, hogy a vevőkhöz való közelségen meglegyen, és akkor el tudja építeni a piacát. Sok anyagnál ez működött, a legtöbb esetben pedig egy adott növekedés után megállt, és nem érte azt a nagyságrendet, amit mondjuk egy multinacionális cég központban elvártak.
Ezután jött a régióképzés, az a 2010 és mondjuk 18 között sok cégnél lezajlott. Azt mondják, hogy egy esernyő alá betesznek egy régiót, és akkor egy régió vezetővel működik. Közép-Kelet-Európa. Közép-Kelet-Európa, Dél-Kelet-Európa, attól függ, hogy mekkora piaci méret, tehát ahhoz igazítják. Majd ezután jöttek a klasszikus export szervezetek, ahol azt mondja, hogy multinacionális cég központja, létrehozok egy X főből álló, néhány főből álló export szervezetet, akik az a dolga, hogy a nem prioritásban lévő országokat látogassat, keresen kereskedelmi partnereket, akik ellátják a márka képviseletet. Így látjuk el így Magyarországon mi is, hiszen nagyon sok cég elhagyta, egyébként még a pénzügyi válság okán is, utána volt egy óckodás, nem szerettek volna visszajönni sok-sok gyártó, és ezeknek látjuk mi a képviseletét. Nem bárkinek, aki bekopog hozzánk, hanem azok, akik minőségi anyagot képviselnek, tehát ismert márkanevekkel foglalkozunk, és kizárólag a tető és a szerethomlokzat területén. Ez azt jelenti, hogy döntően nyugat-európai cégek? Igen, kizárólag. Minőség, tradíció. Igen, pontosan. Tehát nem új alapítású cégek, a legfiatalabb cég, akivel dolgozunk, ő is most 50 éves egyébként. Tehát ő a legfiatalabb, aki alumínium területen dolgozik, adott piaci területen, főleg Nyugat-Európában piacvezetőként is tevékenykednek, és ebben a régióban pedig kereskedelmi partnerekkel mind velünk dolgoznak. A márka képviselet az egy súlyos dolog, és azt szoktam mondani, ez mi nem egy átlag közép vagyunk, hanem több. Nekünk feladatunk mondjuk középületek esetében az építészeknek segítséget nyújtani. Nem szeretem a látogató szót, mert a beteg látogató jut eszembe, de az építészek nem mondható természetesen, de segítünk a modern új anyagoknak a bemutatásával, csomóponti rajzban, műszaki tanácsadásban, testkonszignáció készítésben. Ez főleg egy homlokzatnál az egy erős munka, hiszen valóban azt jól ki kell osztani ezt a homlokzatot, hogy esztetikus is legyen, de hatékony is legyen annak a kivitelezése. Természetesen képviseljük ezeket a brandeket különböző vásárokon, fórumokon, szemináriumokon, és tanácsadást adunk. Tehát egy magánszemély felhív bennünket, és szerencsére egyre többen keresnek bennünket, hogy na, mit csinálják a régi palatetőmmel, akkor mi elmondjuk egyébként, mit lehet ezzel kezdeni, milyen megoldások vannak rá, és segítjük a már említett műszaki tanácsadáson keresztül, mintaküldéssel, képzéssel, tehát sok mindent végzünk el. Ezt akarja valahol a márka képviselet, és nem csak úgymond kávét iszunk az irodában, és várjuk, hogy valaki bekopogjon hozzánk. És mindezt 10 emberrel? Igen, abszolút, igen, mert hogy az alkalmazási területük ezeknek az anyagoknak főleg középület. Ott viszont nagyon nagy számban vagyunk. A középületeknél nem olyan gyors a lefutás, mint egy családi háznál, mire ott egy építész eljut a gondolatig, hogy mit is szeretne megvalósítani. Utána, mire az engedélyezésre kerül, majd kiírásra kerül, közbeszerzésre, majd megvalósul, itt azért egy homlokzatnál 2-3 éves, ugye ezzel nem kell minden nap foglalkozni, ez úgy eltűnnek, megint aktuálissá válnak, tehát ez nagyon hullámzó. A lakossági alkalmazásnál pedig mi alapvetően azokat a viszonteladó partnereket látogatjuk és támogatjuk, akik az anyaggal foglalkoznak, tehát ők viszont a klasszikus forgalmazók, tüzépek, vagy bádogos cégek, akikkel mi kapcsolatban állunk, tehát ott mi magánvevővel kevésbé állunk kapcsolatban, nekünk ott az a fő szerepünk, hogy a mi viszonteladóinkat minden információval ellássuk, bemutatóanyaggal, technikai információval, és a kivitelezőket pedig oktatásban részesítsük, hiszen az anyagok változnak, a kihívások változnak, a tetőformák változnak, és ehhez nekünk mindig megoldást kell nyújtanunk, úgyhogy nekünk pedig ott a szerepünk. Egyébként nézek egy magyarországi piacvezető tetőfedő vállalatot értékesítés oldaláról, körülbelül ekkora létszámmal dolgoznak. Mindenki meg azért kell, hogy sok kollégákkal dolgozzunk, mert hogy ez egy műszaki termék, tehát a csomópontrajzolás, a konszignáció elkészítés az tényleg időigényes. És az, hogy itt az elmúlt pár hónapban ez a rezsi csökkentése beindult, rezsipánik talán egyébként nem a legjobb szó, de hát ez jelzi leginkább a félelmet, aggodalmakat, meg a valóságot. Szóval ez érződik mondjuk a felétek való érdeklődésben? Abszolút. Két irányból. Tudni kell, hogy főleg a magánvásárlói oldalon valamikor pszichológiai döntést is hozunk, hogy mikor újítjuk fel azt a tetőt. Tehát egyébként az a tető, mert 40 éve kint van, most egy 39 év múlva újítom fel 42, az alapvetően egy olyan döntés kérdés, hogy megnézem azt, hogy egyrészt mit tehetek meg, tehát mennyi megtakarításom van, mennyire biztos a munkahelyem, mennyire tudom ezt a beruházást bevállalni. Ilyen esetben, amikor van egy változás, amiben ott a munkahely megszűnésének az esélye, ott van a megemelkedett költség, mármint a megélhetési költségek emelkedése,
Értelemszerűen a beruházások, amik tolhatók, azok nem valósulnak meg. Tehát ezért esik vissza alapvetően a magánszférának a beruházási volumene, míg az állam ugye spórolni kényszerül, és látjuk mi most már sajnos hát ugye most a nagy beruházásokat visszafogták egy részüket. Igen, és visszafogták, ez egy hullámzás, és az elmúlt 7-8 évnek a lendülete után ez jelentősen visszaesik. Valóban, viszont a másik oldalon egy érdekes hatása is van, hiszen beszéltünk már az ökológiai lábnyomról. Az ökológiai lábnyomnak az egyik eleme az energia. Termékállításra szükséges energia. Itt azért, ha mégis minden gyártó próbálja azt a bizonyos ökológiai lábnyom eredményét azonos szintre tornászni, azért vannak olyan gyártók, amelyeknek az energiafelhasználása sokkal nagyobb. Egy gázár növekedés esetén bizonyos gyártókat... mert mondjuk ki kell égetni az adott terméket. Igen, például ki kell égetni az adott cserepet, az jelentősen emelkedik. Azt szállítani is kell, hiszen mondjuk a nehéz, tehát a cserépfedéseknél, ugye azért 40-50 kg súlyról beszélve, négyzetméterenként azt jelentős szállítani is. Az a benzinkutaknál érződik a dízelárban. Meg a végén az eladási árban. Így nagyon sokan keresnek meg bennünket, hiszen a szálcement és az alumínium termékek ára is emelkedett. A szálcement szintén energia, illetve a cementhez szükséges energia emelkedés miatt, ami azért százalékában mégsem akkora, mint egy cserépfedésnél. Viszont mellett, hogy az alumíniumot pedig a nemzetközi, főleg a politikai helyzet is rángatta magának az alumíniumnak, mint alapanyagnak az árát, de arányaiban nem annyival emelkedett, tehát az a bizonyos árolló ez nagyban csökkent, így sokan választják szerencsére ismételten a szálcementet, illetve az alumínium, illetve az acél, amivel foglalkozunk, azok pedig amúgy is növekedőek évről évre. Ennek több oka is van, hiszen ténylegesen a tetőhöz nem kell szerkezetet, nem kell hozzányúlnom. A bádogos tud dolgozni olyan időben is, ami egyébként nem engedi a tetőfedést, de a műhelyben elő tud készülni. Esztétikailag nagyon modern a megjelenése, tehát letisztult, nem hullámos, de egyébként van belőle hullám, tehát hagyományos ízlésvilágnak is megfelelő, de a modern, sík vonalú megjelenést abszolút képviselő termékről van szó. Így szerencsére a volumen szépen növekszik. Értelemszerűen a következő között, mint ahol mindenkinek, minden területen óriási kérdőjelek vannak. Nem biztos, hogy az embereknek... Szárnyaló forintárfolyam. Igen, szárnyaló árfolyam, igen, abszolút, igen. És ez nem feltétlenül viszi, vagy ösztönzi a lakosságot a felújításra. De hát ezt, ahogy a mostani szituációval nem tudtunk 6 hónap ezelőtt, hogy mi lesz 6 hónap múlva, az nagyon ez a legrosszabb. Igazándiból engem az érdekelt volna, hogy például a cégek, kis- és középvállalkozások, akiknek mondjuk van egy telephelye, ők most belefognának mondjuk egy ilyen, például egy energetikai tetőfelújításba, a szigetelésbe, vagy azt mondják, hogy egyelőre még azt se tudják, hogy lehet, hogy be kell zárniuk az egész vállalkozásukat. Természetesen egy vállalkozás ugyanúgy épül fel, csak nagyban, mint a családi vállalkozásunk, vagy a családi költségvetésünk. Ha most a saját cégemre gondolkodtunk egy telephely létesítésben, vagy egy bővítésben, nem tesszük meg, mert hogy most egyébként el vagyunk nélküle is. Azért akartuk, mert hogy nő a készletünk folyamatosan, ezeknek az elhelyezését, a bemutatótermet kellene kialakítani, nem ez az idő van rá. Tehát ennélkül most ezt nem tudjuk tenni. Nagyon sok kis és középvállalkozás, ezeket a beruházásokat megvalósítottak, ezt EU-s forrásból valósították meg. Ez most jelenleg nincs kiírás, tehát vállalkozói fel gondolkodva volt kiírás, valószínűleg lesz is majd egyszer kiírás. Most nincs, tehát most nem ugrok neki, mert hogy egyrészt magas is a bekerülési költségem, nem látom a jövő évi bevételeimet, tehát ezt nyilvánvalóan el tudom halasztani. És ha ezt hitelből akarnám megtenni, a jelenlegi kamatszintek mellett, az pedig nem mondanám, hogy kész csőd, de az egy jelentős megterelés, hiszen nem mindegy, hogy 2-3%-os kamatkörnyezetben, vagy 13%-os kamatkörnyezetben kell ezt megtennem, úgyhogy ezek a beruházások ugyanúgy elhalasztásra kerülnek. Mindenki próbál ott szorítani, ahol tud. Egyébként ez igaz a lakosságra, a vállalkozásokra és magára az államra is. És akkor, ahogy említetted, pillanatnyilag nincs bemutató termetek. Igen, mert hogy mi házhoz megyünk, tehát nem házoló ügynökök vagyunk, de nem porciót értékesítünk, nem bántva a porszívó értékesítőket, de ezért ennek komplexebbről van szó. Bemutató terem, mint olyan, ez egy óriási kérdés, hogy nyilvánvalóan van tárgyalónk, le tudunk ülni, tehát van székhelyünk Budapesten, de a bemutatás az abban a szempontból nehézkes, mert nagyon sok anyaggal foglalkozunk, azokat bemutatni óriási terület kell. Van egy hatalmas mintakollekciónk, azt lehet igényelni a honlapon keresztül, és azokat postázzuk néhány napon belül, névjegykártyával, különböző termékbemutató leírásokkal,
és a kollégák amennyiben szükséges, ki fognak menni és beszélgetnek. Nagyon fontos, hogy nem minden családi házhoz tudunk elmenni és órákat ott tölteni. Erre vannak azok a szakkivitelezőink, illetőleg viszontalói partnereink, akik ezt a munkát elvégzik. Tehát és akkor ők így le is fedik Magyarországot? Hát igaz, szakkivitelezők azok a tetőfedők, akik szeretnek mondjuk alumíniummal, acéllal és vagy szálcementtel dolgozni, és az adott területen mi kiajánljuk a tetőfedőt, a tetőfedő kimegy, amúgy fel kell mérni a tetőt a átadáshoz, és ő ezt a részét, ezt a munkának átvállalja. Középület esetében, ahogy mondottam, az építész az eredő, jellemzően ott kell elvégeznünk azt a munkát, ami szükséges ahhoz, hogy az anyagunk megjelenjen az adott épületen, ott pedig abszolút természetesen vevőhöz kell mennünk, úgyhogy nem is várjuk el az építészettől, hogy hozzánk elfáradjanak, mi megyünk, ahogy ők ezt igénylik, illetőleg a már említett építész konferenciákon, szemináriumokon pedig rendszeresen részt veszünk, és így információkat kaphatnak rólunk, valamint a közösségi média az mind szerepe ugye növekszik, és ott pedig számos hazai projektet mutattunk már be, és megvalósult munkákat, amelyel az ötletgyűjtésnek is kellően jó. Sokan szeretik a külföldi referenciát, de én azt szoktam mondani, hogy ez mégiscsak egy hazai referencia, egy eklatáns épület a Magyarországnak hát azért ez kézzelfoghatóbb és közelebb van. Igen, jó, tehát akkor akit érdekel, az első lépésbe elindul a crlt-solution.hu. Vagy pedig a simán a crlt.hu oldal is működik, és a Solution-t azt ki is hagyhatja. Meg a Facebook. És a Facebookon is, a honlapunkon is, meg a Facebookon is megtalál bennünket, és állunk rendelkezésre természetesen a teljes tető vagy homlokzat tervezéstől kezdve, a mennyiség és konszignáció elkészítéstől kezdve magától a logisztikai folyamatig, úgyhogy komplex ez a szolgáltatás, ami most már természetesnek tekinthető. Jó, hát akkor hajrá az érdeklődőknek, az alábbi címeket akkor ajánljuk. Én köszönöm szépen a CRLT Solution ügyvezetőjének, Tóth Bálintnak, hogy itt volt velem, Sarkadi Pétert, a szerkesztőt hallották, a viszonthallásra. Önök a Greenfo podcastját hallották. Ha kíváncsiak a következő részekre is, iratkozzanak fel csatornánkra, például a SoundCloudon, a Spotify-on vagy az Anchor különböző platformjain. Honlapunkon a 134 000 tételes napi sajtószemle mellett a 21 év alatt kihelyezett 47 000 cikket is megtalálják, ahogyan az összes napra készen tartott rovatunk bejegyzéseit is. Várjuk a 14,5 ezres Facebook táborunkban és a vasárnapi hírleveleink olvasói között is. Lehet akár a szerzőnk, és hálásak vagyunk, ha támogatja munkát.